bazd meg! Azt a nádvágó hidrobbantó rongyba tekert kispörgentyűs pékfaszát, mit csinálsz? Nagyon kicsi, nagyon jó. Anya, holnap elhozom bemutatni a barátnőmet. De nagyon kérlek, ne viselkedj kínosan, jó? Én nem tudom megérteni ezeket a szülőket. Hogy tudják bántani a saját gyereküket? Én egy újra nem tudnék hozzájuk érni. Ölj az anyát! Mi az a kedves kap? Arra kéne a pofárdat! Hallod, haver? Na, mondd, mi az? Te tudod, hol volt a baszpofai csata? Hát, baszpofán. Hihi, oké. Okay. Meg is vannak. Aj! Jézus! Azonnal vedd le a sapkád és az állarcod! Rendben. Mi a fene? Ilyen suhansz gyerek betör a házamba éjszaka közepén? És még meg is akar erőszakolni? Dehogy is, én csak a szuper parfüm olajokat jöttem ellopni, mert ezeknek annyira jó illatuk van. Na különben se kettyintenék meg egy ilyen ronda nőt. Már pedig megfogsz. Gyerekek, a mai órán mindenki felelni fog, és nem lesz egy kivétel sem. Gyerekek, vegyetek elő egy lapot, a mai órán röpdolgozat. Ezt nem hiszem el. Beszontál! Gyerek, szétverlek! Mi van, hülye gyerek, kell a fájás? Kapsz egyet, ha akarsz! Gyerekek, a mai utolsó két órátok elmarad, mert hát nekem sajnos el kell mennem. Gyerekek, a mai órán beírok mindenkinek 3-5-öst. Már jó kedvem van, plusz hoztam 10 doboz pizzát, annyit esztek, amennyit csak akartok. Tényleg feszed, kabarukkab! Húha, földrágám, van egy kis baj. Igen, drágám, és mégis mi a baj? Hát igazából... Elfogyott a pénzem. Amikor elment étthorom, még volt 20.000 forintod. Ha hova költötted azt el? Hát igazság szerint egy szegény ember kért tőlem pénzt, én megadtam neki. Na, micsoda nemes cselekedet? Legalább ismerted is azt az embert? Hát persze, hogy ismerem. Ő a csapos a kocsmában. Adok én a pofáját, a büdös kurafi! Fiam, gyere vacsorázni. Most. Jó, apa, mindjárt. Ne feleselj, most jössz vacsorázni. Jó, apa, mindjárt csak még fifázgatok. Elj az anyád. Fifázgattál? Gyere vacsorázni. Guten Tag! Hi! 2 darab barackot szeretnék. What? 2 darab barackot. 2 darab barackot szeretnék. Hé? Szótagoltabban már nem tudom mondani. 2 darab barackot. Hé? Mit nem értél? 2 darab barackot. Látod? Én ezzel a disznóval szoktam kamatyúni. Amikor neked fáj a fejed. De hát drágám, az nem is egy disznó. Ja, én nem is hozzád beszéltem. Állj, te kurapjának én a pofádra! Jó napot, doktor úr! Jó napot, uram! Mi a panasza? Hát tudja, probléma van, hogy a gyógyszertárosom azt mondta, hogy magára az orvosságot ír föl nekem. Hát ez nonsens! Mégis mióta bírálja föl egy gyógyszertáros az orvost? Mikor mondta ezt magának?
Amikor rájött, hogy két hónapja fogamzásgátló szerek. Na Bözsikém, mivel te állsz legrosszabbul hittamból, ezért ma te fogsz felelni. Rendben? Rendben, papbácsi. Na szóval, akkor mondd meg nekem, hogy hívták a világ megteremtőjét? Fiat haver, Bözsit most megbögöm ezzel a tővel. Na, gyerünk, csináld! Úristen! Első osztályú válasz. Na, és akkor mondd nekem, hogy hívták Isten fiát, a megváltót? Na még egyszer. Jézus! Profi válasz. Na, és akkor mondd nekem, hogy vajon mit mondhatott Éva Ádámnak, amikor megszülte 23. gyermeküket? Na még egyszer. Ide figyelj, ha még egyszer belém dövöd azt a micsodát, én letépem a tökeidet! Kapasz, kapasz! A hét szentségét, ez egy aranyhal! Te kifogtál engem, More? Ha visszadobsz, teljesítem 3 kívánságodat. Én visszaengedlek, de akkor tényleg teljesítsd azt a 3 kívánságot, jó? Isten bizony teljesítem. Na halljam az elsőt. Az első kívánságom az, hogyha harcban megcsapnak egy karddal, akkor csorbuljon ki. Kívánságot számomra parancs. A második kívánságom pedig az, hogyha harcban rám lőnek, akkor ne fogjon rajta maga jó, hanem pattanjon le. Rendben, ez is teljesen megoldható. Mi a harmadik kívánságod? De mi is tegyen a harmadik kívánság? Megvan, látod ott fönt azt a lovat a dombon? Igen, látom. Legyen akkora nemi szervem, mint annak a lónak. Rendben, a 3 kívánságot teljesült is. Köszönöm, aranyhal, mehetsz is. Na de én most megyek és megmutatom a barátaimnak, hogy milyen kemény vagyok. Hey, cimboráim, valahogy sejtettem, hogy itt lesztek. Szóval Jóska, figyelj már rám egy kicsit. Igen? Vágj már rám egyet a kardoddal. Persze, én biztos nem vágok meg a kardommal. De! Hát jó. Ez teljesen kicsorbult. Ez hogy lehet? Öcsém, kemény vagyok, mi? Te, Pityu, te meg lőj rám a pisztolyoddal. Én biztos nem lövök rád. De! Hát jó, legyen. Na mi van? Hát de ez meg hogyan? Várjátok, ez még mind semmi, ezt nézzétek. Azt a kurva! Mekkora bina! Gyerekek, holnap osztályfőnöki órán mindenkinek meg szeretném nézni az ellenőrzőjét, hogy alá van-e iratva. Szóval legyetek szívesek ma aláíratni a szüleitekkel, jó? Haver, ebből baj lesz. Miért olyan nagy baj ez? Hát mert én biztos nem mutatom meg az ellenőrzőmet. Én tele vagyok egyessel, és azt meglátják, egy életre eltítanak a számítógéptől. Mondjuk a szívás lenne. De figyelj, írd akkor alá te az ellenőrződet úgy, mintha anyukád írta volna alá, és akkor nem fogsz lebukni. Hoppá, ridikű, mekkora ötlet! Ezt is fogom csinálni! Tibor, gyere, hozd az ellenőrződet. Rád különösen kíváncsi vagyok, mert neked eddig sose volt aláírva. Tessék, tanárnéni. Köszönöm. Szóval neked anyukád tényleg úgy ír alá mindent, hogy anya? Baszki. Ezzel aludt. Végre nézhetek azt, amit én akarok. Mit nyomod el azt, amit néztem? Hallod, haver, figyelj már! Na, mondd, mi az? Tudod, hol volt az üstöki csata? Ha, üstökön. Oké. Okay. Ez te kurva, most meghalsz! De szép asszony! Hűvá! Nagyon tetszik nekem, de hogy szerezzem meg? Megvan itt ez a fatuskó, ezzel majd jó kupán baszom. Ma most már az enyém volt. De szép lány. Oda megyek, köszönök neki. Szia. Fúj, nem. Jó. Hallod, öcskös? Igen.
Mondd ki egymás után sokszor azt, hogy Nagy Árpi. De miért? Mindegy, csak mondjad. Hát jó, Nagy Árpi, Nagy Árpi, Nagy Árpi. Nagy Árpi, Nagy Árpi, Nagy Árpi, Nagy Árpi, Nagy Árpi. Morábbi baj lesz. Nagy Árpi, Nagy Árpi, Nagy Árpi, Nagy Árpi. Az anyád úristen, itt hogy beszélsz? Na most tudok én a pofádra.